Sziasztok, én feltaláló vagyok, folytatjuk a legközelebbi kísérletünket most, mert van itt az ügyéjét. Itt van Kecske, akinek ilyen, köszönjük szépen. Látják, hogy rosszat tettem be nekik, így hát, adottam. Szóval, jó, jó. A kézzel rosszál, igen, sem milyen dolgja. Visszajöttem. Izolom. Szepese. Most vágjuk fel idáig. Na vágjuk fel. Készül ezt a kis bit. Igen. Készülünk egy ilyent neki. Pipi. Jó? Most elkezdjük, és hátra tudja beszélni. Jó? Háló. Na. Szia. Ügyes vagy. Na, most menjél járkálni, majd visszahívlak, jó? Menjél valahova! Szóval akkor én feltanáló vagyok, a legközelebbi látásra.